én nézek arra. Adja meg. Moszkvi. Legalább lefényképezem. Moszkvi. Nem, hallod, Anikó. Luxus, Moszkvics, Luxus. Luxus, Elhiszem a papámból. Kusz. De te hülye vagy, és nem tudod kimondani. Mondd ki, Nónika. Luxus, Moszkvics, Luxus. Sluszkulcs. Moszkvi, Sluszkulcs. Hülye vagy, Fata. Nem, várj. Lux. Hagyjál már, jó? Majd én most Hagyjál már, megmondom. Zsigri. Luxus, Moszkvi. Hol van az én? Akkor, hát nem. De nem, amúgy, nem, Anikó, nagyon rosszul tudsz valami. Ezek mit szól? Amúgy kapcsolod azt. Hallod, amúgy én ezt jelszívom. Mi van? Nem világítsál mesélni, mert látok minden. Moszkvi, Sluszkulcs. Nem. Olyan, mint pasilagom lenne, nem? Moszkvi, Sluszkulcs. Muszkulcs. Mit kapnak én? Nori. Nori. Aztán- Luxus, Muszkulcs. Moszkvi. Muszkvi. Bizony, nem. Hagyjál már engem is. Tényleg nem tudom én se kimondani, nem is szeretném. Hogy van? Moszkvics. De ugye ezt mondtam neki. Luszkulcs. Szerintem ez így bonyolult, nem? Moszkvics. Nem. Van a luxus. Nagyon ronda így a félrebről megfelelítésről, bazd meg. Luxus, Moszkvi. Anikó, te nagyon béna vagy. Luxus. Mi van? Nem, Anikó, figyelj. Hát, maradj csöndben. Ez a panaszkod.